És most szakértőnk válaszol. Következik Medikál Percek rovatunk. Egészségmegőrzés, prevenció, rehabilitáció. Kérdések és válaszok orvosoktól, terapeutáktól. A stúdióban Strasser Andrea kérdezi a Vékás Dental Medical Center szakértőit. Vendégem itt a stúdióban dr. Vékás Andrea fogorvos, a Medical Center tulajdonosa és ügyvezetője. Köszöntelek újra itt a stúdióban. Szia, Andi, én is köszöntöm a hallgatókat. Vadonatúj sorozatot indítottunk múlt héten ezzel a rovattal. Az egészség lesz a központban. A Medical Center orvosai, szakértői fognak hétről hétre ide ellátogatni a stúdióba, hogy jó tanácsokkal szolgáljanak a hallgatók felé, és nagyon sok területtel fogunk foglalkozni, de múlt héten azt ígértük a hallgatóknak, hogy a fogorvoslás lesz az első témánk, azon belül pedig a te szívügyed a prevenció. Miért szívügyed a prevenció, és mit kell ez alatt egészen pontosan értenünk? Így van, tehát valóban szívügyem, és tényleg hosszú évek óta azon dolgozom, hogy minél több embernek egyértelmű legyen, hogy eljárjon fogászati szűrésekre is, mert sajnos az a tapasztalat, hogy csak akkor érkeznek a páciensek, amikor már idézőjelben ég a ház, és nagyon nagy a baj, és be van gyulladva egy fog, vagy hatalmas fájdalommal társul a probléma. Ez a prevenció valójában a fogorvos szakma számára is egy nagy hívószó és kihívás. És az utóbbi évtizedekben számos olyan hazai, illetve nemzetközi közlemény is foglalkozott ezzel, rengeteg kutatás van ezzel kapcsolatban, de mindig egy dologra lyukadunk ki, tehát hogy két fontos alappillére lenne ennek a szájüregi prevenciónak, a fogkrém és a fogkefe. és azt gondolom, ennyire hogy egyszerű. Ennyire egyszerű, és hogy tényleg helyesen tudjuk elsajátítani egy olyan fogmosási technikát, és rutinszerűvé váljon. És akkor utána már a páciens is szívesebben megy egy fél éves szűrésre, mert ugye a szokások kialakulnak, és beépülnek a mindennapokba. Maga a fogak elhanyagolása esetleg jól illusztrálható, ilyen értelemben, így akár ételen keresztül is a Covid időszakkal, mert amikor beszélgettünk erről a prevencióról veled egy pár héttel ezelőtt, akkor azt mondtad, hogy a Covid időszaka elképesztő volt, hogy mit okozott a szájakban. Tehát az emberek nem tudtak, ha esetleg véletlenül akartak fogorvoshoz menni, és azt mondtad, hogy elképesztő dolgokkal találkoztatok. Így van, tehát hogy az 5 évre visszatekintve azért olyan mély nyomokat hagyott az a covidos időszak, amikor az emberek egyrészt a félelem miatt sem, illetve fizikálisan nem tudtak eljutni különböző orvosi kezelésekre, szűrésekre, és én azt látom, hogy ezek a fogszovasodás és a következményes betegségei, a rengeteg fogénsorvadás megakadályozható lehetett volna, hogyha ezek az iskolai szűrések például ugyanúgy létrejöhettek volna Covid idő alatt. Nem voltak olyan szakmai fórumok, nem voltak olyan továbbképzések az elmúlt években, és ennek sajnos most látjuk a hozadékát és az utóhatását. Mondjuk már el akkor kerekperec, hogy hány éves kortól, hány éves korig, hányszor kéne eljárnunk fogorvoshoz, csak úgy, hogy csak úgy jelentkezem be, egy ellenőrzésre szeretnék csak bejelentkezni, vagy nem is tudom, hogy pontosan mit mondjon az ember, a páciens. Hát igen, a legfontosabb, amiről az előbb is beszéltem, hogy egyáltalán a döntést meghozza a páciens, hogy akkor is ellátogasson a fogászati rendelőben, amikor nincs panasza. Mert lehet, hogy egy banális kis fogszovasodás, amit ő nem vesz észre, még időben kezelhető, és nem lesz nagyobb probléma. Vagy egy gyökérkezelt fog körül van egy dentális góc, egy ciszta, egy gyulladás, azt mondjuk csak egy röntgendiagnózissal tudjuk megállapítani, ezt ő sem tudja otthon ugye észrevenni, és ezért lenne hatalmas szerepe annak, hogy fél évente igenis látogassák meg orvosukat. Fél évente? Azt hittem, hogy azt fogod mondani, hogy évente egyszer elég. Fél évente lenne igazán célszerű. Persze, aki rendszeresebben jár, azt mondom, hogy az éves szűrésnek is már nagyon örülünk, és főleg úgy, hogy maguktól önkéntalolva jönnek be a rendelőbe, és nem kell különböző e-maileket és üzeneteket írni. Egyébként hány éves kortól javaslod? Mert hogy ugye nyilván van egyfajta iskolai ránevelés, bizonyos szempontból mondjuk az is, hát nem tudom mennyire erőteljes manapság. Mi ugye nem vagyunk kimondottan gyerekfogászat, és vegyes körzetünk van, tehát felnőttek és gyerekek is meglátogathatnak minket, viszont azt gondolom, hogy nem lehet elég korán elkezdeni a helyes fogmosásra való nevelést. Mi nagyon sokszor jártunk ki óvodákba is, például kisebb előadásokat tartani. Egyébként jövő héten megyünk is az egész dentálhigiénikus
kis csapattal, és fontos, hogy már ott akár játékosan, de meg tudják tanulni azt, hogy mire való az a fogkefe. Hogy nem csak egy 3 másodperces gyors mozdulattal kell végig sikálni a fogakat, hanem precízen, pontosan, körkörös mozdulatokkal úgy, ahogy kell. Talán arról is fontos beszélni, hogy amikor valaki ellenőrzésre, prevenciós céllal bejelentkezik a fogorvosához, az kvázi alapellátásba számít. Tehát azért fontos elmondani, hogy nálatok is a Vékes Dentálban van alapellátás is, tehát nem csak arról van szó, hogy úgymond maszek fogorvoshoz jelentkezik be az ember. Hát így van, tehát én azt gondolom, hogy a tapasztalat, hogy az emberek fejében még nincsen talán úgy összerakva ez, hogy alapellátás, magánrendelés. Igen, most mi egy extrém helyzetben vagyunk, valóban 2 alapellátó körzetet finanszírozott, TB által finanszírozott körzetet látunk el, ami azt jelenti, hogy Paksnak a felét, tehát 10 000, több mint 10 000 embert, és igen, ingyenes szűrésekről beszélünk, ingyenes fogkőleszedésről, és én ezt szeretném kihangsúlyozni, hogy ugyanolyan ellátást kap nálunk egy magánbeteg is, ugyanazokkal az anyagokkal tömjük be a fogát, és ugyanolyan szakértelemmel nézzünk rá, mint egy TB finanszírozott páciensnél. Igen, tehát aki alapellátásban ingyenes kezelésre érkezik, vagy ingyenes kezelésben van része, ugyanazzal a minőséggel találkozik, anyagminőségben, ellátásminőségben, mint aki fizet. Ezért a szolgáltatásért ezt akarod mondani. Igen, ezt szeretném mondani, és tényleg az a legnagyobb tapasztalat ezzel kapcsolatban, hogy amikor a népegészségügyi ellátásról beszélnek az emberek, akkor egyből valami negatív dolgot társítanak hozzá, és ez sajnos ezt a sztereotípiát nagyon nehéz lerombolni, tehát mi jó pár éve ezen dolgozunk, és tényleg valahol ez a mottónk is, hogy ugyanolyan minőségi ellátást érdemel meg egy hajléktalan is, vagy éppen akinek nincs olyan anyagi háttere, és ezen dolgozunk minden nap a kollégákkal. Egy utolsó kérdés még a prevencióval kapcsolatban. Nagyon sok embertől azt hallom, talán én magam is mondtam már ilyet, hogy jaj, hát én apukám fogait örököltem, 70 éves koráig fogorvos felé se kellett néznie, genetika nálam nem lesz baj, majd egyszer valamikor elmegyek. Mi a véleményed erről, mint fogorvos és szakember? Természetesen azért a genetikai háttért nem szabad figyelmen kívül hagyni, tehát hogy egyértelműen működik a genetikai háttér is, de rengeteget tudunk mi magunk is a szájüregi állapot fenntartásáért tenni. Megfogadjuk a tanácsodat és odafigyelünk. Én mindenkit buzdítok arra, hát most értem én, hogy fél évente kell, de évente egyszer legalább, és emelje fel most a telefont, és alapellátásban jelentkezzen be prevenciós céllal egy ellenőrzésre, és azt gondolom, hogy a következő hetekben, ha a fogorvoslás lesz a téma, akkor fogunk elrettentő példákat is hallani, hogy milyen kezelésekkel kell sajnos sokszor szembenéznetek. Nagyon szépen köszönöm a mai gondolatokat. Nagyon szépen köszönöm én is. Szakértőnk válaszolt. Medikál Percek. A Vékás Dentál Medical Center szakembereivel. Paks FM. Összeköt.